Én rengeteg sportágat kipróbáltam a vívás előtt. Fociztam, kicsit atlétizáltam, tornáztam, mindegyiket abba hagytam valamilyen lustaság miatt, vagy nem voltam tehetséges benne. Későbbi nevelőedzőm Gerevics György jött rá az iskolában népszerűsíteni a sportágat, a vívást, és ő révén kerültem be a Vasas vívótermébe, ahol ott ragadtam, és a mai napig vívok. Nagyon fontos a sportágunkban szerintem, hogy a szellemi tulajdonságunkat is fejlesszük. Ez nem egy olyan sportág, ahol lefutjuk vagy leússzuk a bizonyos távot, és akkor kész vagyunk, hanem itt bizony szellemi munka is, gondolkodni kell, rá kell jönni a taktikára, az ellenfél ellen mit kell alkalmazni, és ebben tudtam hasznosítani azt a logikai készséget, amiben a matematika is segített. Most az ELTE nemzetközi tanulmányok szakára járok, ami meglehetősen társadalomtudomány, viszonylag a matematika tudást kevésbé fejlesztve. Ugyanakkor a vívással mindenféleképpen szeretnék foglalkozni. 40 évesen még az is lehet, hogy aktív sportolóként, a későbbiekben pedig mindenféleképpen szeretném valamilyen módon a tudásomat átadni. 17 évesen az is nagyon nagy élmény volt számomra, hogy egy felnőtt világbajnokságra neveztek és kiutaztattak. Az meg még nagyobb élmény volt, hogy vívhattam a csapatban, és vívhattam az olimpiai bajnok, ötszörös világbajnok Poznyakov ellen. Az meg kifejezetten hatalmas élmény volt, hogy őt sikerült is legyőznöm, és ezzel a fordítással, illetve azzal, hogy Nemcsik Zsolt megőrizte az előnyünket az utolsó asszóban, sikerült megvernünk az oroszokat a 4 közéjutásért. Később pedig az elődöntőt és a döntőt megnyerve a világbajnoki címhez jutottunk, az volt életem talán egyik legnagyobb élménye. Az, hogy benne lehettem 17 évesen egy világbajnok csapatban, az eleve nem sűrűn történik meg a mi sportágunkban, főleg egy férfi kardozóval, úgyhogy nagyon oda kellett figyelnem, hogy az eredmények ne szálljanak a fejembe, én magam ne szálljak el, hanem a földön tudjak maradni és készülni a következő versenyekre.